Karolin? Hamis! Miért? Azért, mert a kocsival szembe kell menni, hogy lásson jól a kocsival, hogy elfogyott a járda, és neked most ott kell menned, azért kell szembe menni az autóval, mert különben elüt. Nagyon jó, köszönöm szépen. Akkor, Doró, légy szíves, mondd meg nekem, hogy igazat mondok-e. Ha elromlik a járművem, akkor én nyugodtan kiszállhatok az autóból, és elmehetek telefonálni, hogy jöjjön segítség, aki megjavítja. Igaz vagy hamis? Hamis. Igen, hamis. Miért hamis? Mert te mit csinálnál, hogyha elromlana neked a jármű? Mi az, amit csinálnál? Figyeljetek, mert el lehet rabolni a pontot. Mit csinálnál, hogyha elromlik a járműved? Mi az, amit először csinálunk? Mit veszünk fel? Doró, ne legyél meglévülve, hogy ennyi felnőtt van. Na, akkor ki segít neki? Karina, segíts. Te mit csinálnál? Fölvennénk a fény visszaverővelét, aztán utána mit csinálnál? Mit kell bekapcsolni? A biztonságjövet. Azt nem. Azt meg kell kapcsolni, hogyha vezetünk, de amikor elromlott valami, és kiszállunk az autóból, elromlott az autóból, mit kell bekapcsolni? Vészvillogót. A vészvillogót segítenek, és mi a harmadik még? Mit kell kitenni hátra? Az elakadási jelzőt. Látjátok, ők segítenek nektek? Hát szerintem most nem leszek olyan jó szívű, jó? Ne adjunk most igaziból érte pontot. Na és akkor most jön egy játék. De tényleg annál ügyesek legyetek. Gyere Karolin, segíts nekem. Gyere Dóri, segíts nekem. Gyere Sima, segíts nekem. Segítek! Én máshogy segítsek. Fordítva. Jaj, fordítsuk. Na. Ez könnyű játék. Vagy fordítva. Nem, jó. Te is jössz? Légy szíves, tedd a széked alá azt a táblát, jó? Előző tilos táblát. Úgy, köszönöm. És akkor most egy kicsit álljatok föl. Szabály a következő, futáskörbe, ugyanarra a táblára tilos állni. Ja igen, mivel hogy szerintem egyre többen lettünk, mert nem tudom, hogy ki a kakuk tojás köztetek, ki a nem keddi, kresszes. Így akkor most Miránkám, most te kimaradsz, jó? Marti. Vagy Marti, bocsánat. Na akkor kérem, Mirán, légy szíves, mondd a táblát. Parkoló. Bukkanó. Te mi állsz? Mindkét irányból behajtani. Igen, te? Állatok. Igen. Kőolás. Igen. Előző. Igen. Zsákfa. Igen. Nézd rá. A Zsolti! Főútvonal. Ez nem, még nem ő következik. Első segélyhely a közelben, igaz? Első segélyművel. Főútvonal, jó? Elsőbségadás. Kötelező. Jobbra lesz fülakú. Igen, és akkor te? Csúszós út. Csúszós út. Futás. Legalább, nem jó. Ugyanarra tilos állni. És most gyorsan mindenki nézze meg, hogy gyorsan pörögjön. Tudod mit? Ellenőrizd őket. Akinek megérinted a vállát, annak meg kell mondani, és figyeld meg, hogy jót mond el. Akkor tessék. Nézd rá, nézd a táblára. Ezt a rémületet. Minden tábla. Segíts helyette. Nézd meg, engedd meg a talpad.
tábla az? Lesző. Jó, köszönjük szépen. Na, akkor tessék a vállára, légy szíves, akitől szeretnéd hallani. Igen, gyere tovább. Bukanó. Igen? Nem vagyok. Parkoló. Igen? Állatok. Igen? Kőomlás. Igen? Előzmény tilos. Zsákutca. Igen? Elsősegélyzőhely. Igen? Főútvonal. Igen? Zsolt? Nem ilyen táblán. Megállás kötelező. Ja, már megértem. Jó. Utolsó futás, jó? Futás. Jó. Na, akkor gyorsan. Jó? Zsákutca. Igen? Lányok. Csicseri. Előzmény tilos. Igen? Főút. Ségadás kötelező. Zsolt? Megerős az arcát. Igen? Bukkanó. Parkoló. Doró? Állatok. Igen? Kőomlás. Igen? Erre már nagy erre. Itt már mindenki volt? Nem, még. Hát a Karina meg a Dori. Mindkét mindenki. Elsősegély. De jól mondta. Elsősegélynyújtóhely. Köszönöm, csücse helyetekre. Na hát pont szerencsénk volt, hogy pont ez volt az utolsó. Elsősegélynyújtóhely. Volt egy kedvenc doktorném, igaz? Aki mindent tanított valamire. Lányok, gyöngyvirágok. Nem baj. Nem baj. Sokat ragaszgattam, és mégis olyan rosszul sikerült. Egy pillanatra álljatok fel, hadd vegyem fel a következő Mórika Mikácska a feladat. Nem baj, Soma a leesett, majd visszarakod. Kérek szépen, majd olyat választok, hogy ki nem kiabál rám. Aki nem kiabál folyton rám. Gyere, Zoli, légy szíves. Nála légy szíves, rögzítsd a nyakát. Mert hogy a baleset történt, és kérem, várjál, leültetjük a beteget, és akkor rögzítsd a nyakát, légy szíves. Na, akkor Soma, Zsoltinak kérek szépen egy stabil oldalfekvést. Vedd le a kalapodat, légy szíves, mert zavarni fog. Jó? Lányok, oda leteheted, ahol ültél. Ricsácska, feküdj le. Te Zsoltikám! Igen. Leveheted, így, köszönöm. Légy szíves, csinálj neki egy stabil oldalfestést, jó? Még nem halt meg, még nem halt meg. És megkérem a doktornémit, hogy legyen szíves. Hol is? Legyen szíves ellenőrizni, hogy jól tanulták meg. Ne segítsél, mert beteg vagy. Igen? Hát. Még lehet, hogy bele is halnak a sérülésükben. Soma, igen. Mit kell csinálni? Na, fekszik. Nyújtsd ki a lábad. Magad felé emeled. Igen. De nem ilyen gorombán, mert ott a megsérül. Nem ilyen gorombán. Dori.
Így lefelé megy a szembe. Nem, Soma. Nem. Na, hova tesszük? Így van. Oda. Így. Hát, Soma! Ebbe belehalna a beteg. Itt egy ki van tekeredve, nézd csak. A lányok már ügyesen megcsinálták. Ők ügyesen. A tiéd jó. Neked megvan? Várjál. Ki segítene a csapatból a lány? Gyere Zoli, gyere, csinálj magasra. Gyere, térdelő, derekához térdelünk. Doktor néni, legyen szíves segíteni nekünk, jó? Fölhúzod a kezed. Magad felé. Az a kezed ott marad, ez a kezed ott marad, innen kirágol. Fogod a kezed, beteszed a felső alá. Haladhat az igen. Jó, csúcsájátok el. Úgy, és megigazítjuk. Az finyús, itt kihúzzuk a kezed. Ragasztunk neked egy kars. Ezt a kezét a fogja. Nem. Amúgy nem. Akkor nem. Lehet? Akkor szeretném meg, amíg ott a kötözések történnek, addig szeretném megkérdezni, hogy ki az, aki tudja, hogy mi a Erősre, nem a szára. Erősre, nem a szára. mentőnek a hívószáma. Erősre. Zoli, Erősre, nem a szára. mi a rendőrségi sárra? 100 a szára. 107. 100. Ne tévezd el, 107. És mi a tűzoltóké? Nagy Martin? 105. Igen. Jó, köszönöm szépen. És amíg a kötözések megtörténnek, de ne úgy, hogy lecsúszol a kötszer. Fog lecsúszni. Nem fog lecsúszni? Jól van. De én úgy látom, hogy annyira csodálkozott a segítőm, hogy elfelejtett ragaszgatni állatsákat, ugye? Egyébként nagyon egyszerűen csodálkozott, hogy meg annak végül, hogy ennyi ember van. Akkor Marti, mivel hogy te, amíg a lányok kötöznek, Megyek már, megyek. gyere, menjél a kocsiért. Jó, az tudok. Úgy. Na, hol megy a kötözés? És a végén jó, nem olyan súlyos sérülés, hogy tud mutatni a beteg is, hogy segít a... Kérek szépen egy onnan is lehet, egy előre beállást, és utána egy tolatra beállást. Nem baj, a tárcát csak mutatni vele. Úgy, úgy. Előre. Ne, Soma. Jó. Köszönöm. Orral megfágtad? Orral háttal. Nem mondom meg, hogy melyiket választ először, jó? Jó. Szép ruhája van a sárán.
kicsi a hely. Karolin, légy szíves, ebben lábad. Jaj, ne vidd a bóját. És akkor kész. És most meg rendesen. Előre. Jó, köszönöm. Hát az a helyzet, hogy a nagy segítőnk úgy elfeledkezett a pontragasztásról, hogy nem is tudjuk, hogy most akkor ki győz. Tudjátok mit? Én kérdezzek még tőletek, hogy akkor most már befejezzük. Azt szeretném, ha valaki meg tudná nekem mondani, van két állatok tábla, igaz? Képzeld magad elé. Ez egy beszédjelző tábla, az egyiket hol találjuk, a másikat hol találjuk, és melyik kell mondja Csoma. Az állatokból az egyiket erdő közelében találjuk, a másikat meg falu szélén. Igen, mert az egyikben házi állatokat hoznak a falu szélére, a másikban meg hajtanak ki legyen, igen. kihajtanak legelni, a másikban meg kiugorhat egy állat. Honnan? Az erdőből. Igen, csak lassan kell vezetni. Köszönöm, Zsélem. Akkor ki tudja nekem megmondani, hogy a várakozni tilos táblánál szabad-e megállni? Karolin. Nem szabad megállni. Mert? Azért is várakozni tilosan, mert nem lehet megállni. Ki tudja másképp? Sára? Meg lehet állni egy nagyon kicsit, de csak úgy, hogyha benne ül a vezető. Pontosan, hogyha benne ül a vezető. Hát. Oda még csapatnak nincs is pontja. A tiéteknek. Elfelejtett ragasztani. Én meg nem figyeltem, mert rátok figyeltem. Van. Akkor még egyet szeretnék kérdezni. Mi a különbség az ájelsőbségadás és az elsőbségadás kötelező tábla között? Ki tudja megmondani? Ez az utolsó kérdésem. Martin? Az egyiken két vonal van. Nem, az a megállni tudóssal kevered. Az A8-szögletű, meg a csúcsára állított 3 szög. Ki tudja? Látom, fáradtak vagyok. Segítsünk. Én tudom. Én? Igen. Az egyik ájelsőbségadás kötelező, a másik csak elsőbségadás kötelező. És az elsőbségadás kötelezőnél mit kell csinálni? Ott megállni. Nem. Ott lelassít, és ha jön autó, akkor el kell engedni, hanem akkor meg mehetsz tovább. Igen. És a másiknál Soma, Zsolti, az ájelsőbségadásnál pedig Annál pedig meg kell állni, kivéve? Kivéve, ha ott egy rendőr és Ilyen szép egyenruhában mit? És Herbenéknek mondjuk el, hogy köszönjük szépen a karjelzéseket, és mit tanultunk, hogy mit jelent a hasam, hátam. Hasam, hátam, piros, tovább menni tilos. Pontosan ezt tanultuk. Köszönöm a türelmüket, hogy ilyen nagy melegben végignézték a gyerekeket. Egy kicsit meg vannak szeptember, mert el kell mondjam, hogy 56 táblát tudnak a gyerekek. A adódó helyzeteket tudják, tehát megtanultuk. És azt hiszem, hogy elég sokszor élvezték a minden heti foglalkozást, amikor délelőtt játszottunk. És azt kívánom, hogy balesetmentesen közlekedjenek, amikor felnőttek lesznek. Nem csak addig tudják, ami óvodások, hanem amikor felnőttek lesznek, udvarias vezetők legyenek. Én elnézést kérek, én szeretném külön megköszönni az előadást, és
Nem tudom, hogy nagycsoportosok, ugye? És iskolába készültök, nem sokára iskolába fogtok jönni? Igen, meg lesz az évzáró. Húha! Akkor legjobbkor érkeztem, hogy ezen előfizetemben az iskolában tudtok hasznosítani rengeteg közlekedési okos tanácssal. Jó? Használjátok ezt majd. És hoztam nektek órarendeket is, és én egy kicsit pironkodtam, megmondom őszintén, hogy a baleset megelőzésen dolgozom a Pest megyében, a Tele utcában, a főkapitányságon, és én bevallom őszintén, hogy én tanítok a középiskolások korosztálya környékén, meg járok általános iskolában is, és bizony-bizony felnőtteket megszégyenítő tudással rendelkeztek. Ez köszönhető biztos az óvonének is, úgyhogy gratulálni szeretnék. És nektek is. Hoztam a csoportnak Erről volt a találós kérdés. Igen, a legügyesebb ovisoknak hoztam 2, jó? Aki a legtöbb iskolát tudta órarendet, és akkor az iskolában pedig radírgumit és egy kis zsírkótát hoztam mindannyian. Köszönjük szépen! Köszönjük szépen, Herménynek! Szeretnék egy ilyen világító sarkát, ha eltörtök. Már ezzel forgalmat irányítani nem ajánlom, de hogyha hazafelé mentek majd az óvodából és iskolából, akkor éjszaka sötétben korlátozott látási viszonyok között fogjátok majd hasznosítani. Nem hallom, hogy mit mondtak. Mindigben ennél. Köszönjük szépen! Ezt odaadom az osztálynak, jó? Ezzel fogjátok tudni összepattintani majd a... Ez ilyen világító karpán. Húha! Figyeljetek meg, ha eltöritek, egyből világít, ha eltöritek. Ilyen Látod, nézzük, hogy milyen jó? Igen. Vegyetek belőle mindannyian egyet, jó? Köszönjük szépen! Apáiknál ilyenünk van. Hú, de nagyon jó, nagyon szépen Apáiknál ilyenünk van. Ha eltöritek, 12 órát világít, és utána le tudjátok fagyasztani. Rakjátok a karotokra, és akkor sötétben is jól láthatóak lesznek. És akkor nyugodtan lehet szembe venni a forgalommal, ha elfogy a Ha járda. eltöritek, és jól megrázzátok, akkor végig világít az egész. Látjátok? És akkor ezzel lehet összedugni? Igen. A kezetekre. Jó, mindenki Ezt kapja. nézd. És akkor mutasson valamelyiket a karját. Igen, és úgy látjátok. Látjátok? Jó, de szép. Esetleg többet is, úgyhogy a többit azt oda. Jó, a többi. Van még egy másik csoport, akit szeretnék.